Gyertek velem egy vadabb helyre, kaptam egy felrakót, és le kellett jönni mérlegelni, úgyhogy a hely már nem lesz egy újdonság. Bevallom, nem erre számítottam, ezért nem vettem fel elsőre. Annál izgalmasabb. Úgy látszik, most rám járnak az ilyen helyek. Na de hát mi szeretjük ugye az ilyen helyeket. Egy a rossz benne, megmondom az őszintén, hogy lényegében egy kukkot nem értek abból, amit beszélek. Itt vagyok Németországban, de én tipikusan az az ember vagyok, aki megtanul egy szót, és azt a szót te másképp mondod, akkor azt én nem fogom megérteni. Ha egyről lenne szó, még talán kibogarászom, mit akarsz. Ha folyamatosan úgy beszélsz, lásd például Magyarországon ugye a szögediek, ugye, ahogy mondjuk betűt használnak, ugyanez, ha nekem németül eljátszol, én nem fogok belőle érteni semmit. Kicsit másképp harapod a szavakat, és kiukadunk oda, hogy azt mondták fenn, lásd milyen egyszerű, fennálltam, bekopogottam, mert mondták, hogy feküdjek le, aludni, és akkor majd este raknak. Kopogott a kis csaj, hogy le kellene jönni ebbe a városba, és le kell mérlegelni. Ennyi volt a feladat. Lássuk be, hogy egy tök egyszerű mondat, semmi bonyolultság nincs benne. Ezt körülbelül 7-szer kellett nekem elmondani. Annyira csak, hogy értsd. Kár, hogy nincs róla felvétel, de hát ez a helyzet. Az ilyen tájszólás, ez kicsit olyan, mint a svájciaknak a beszéde, hogy lefűz. Hiába mondtam neki, hogy próbáljunk már meg kicsit más, hogy, de hát nem. Én a vidéki németet sajnos nem értem meg. Na de hát ez van. Addig nézzétek a tájat, 5 kilométerre van a cég, és persze, hogy ilyenkor nincs drón. Csoda szép drónfelvételt lehetne készíteni. Megyünk majd benne a picit így a puszta világban. Hát ez van. Ugye a drón az megadta magát, a gimbal része, egy szalagkábel eltört, és haza lett postázva Magyarországra az egyik ilyen drónszervizbe, azt mondták 35 000 forintért. Elvileg nagyjából annyira tudják megjavítani, hát mondom, jó. Itt megkérdeztük Ausztriában, hogy kapásból 200 eurót mondok rá, tehát az 60 000. Úgyhogy bízom benne, hogy jövő héten megyek haza, akkor addigra el is fog készülni. Na de meglátjuk. Úgyhogy most visszamegyek, és kezdhetem előről a pihenőt, mert már ott álltam 2 órája. Így de jó, így belemozdított, de mindegy, mert péntek van egyébként, úgyhogy most 1 órára vagyok a telephelytől, hogy mikor érek, vagy teljesen mindegy. Ja, és iszonyat sok légy van, mert ott egy ilyen igen komoly gazdaságnál kell rakodjak. Rengeteg a tehén, rajtam kívül, és nagyon sok a légy. Ott van egy ilyen útzár jellegű dolog, ott az van írva, hogy behajtani tilos kivétel, ha erre van a célforgalmat, le van zárva az út. Ha láttuk Betit repkedni legyeket, akkor azért van, nem azért, mert büdös vagyok, hanem azért, mert rengeteg a légy a környéken. No, és akkor itt hamarosan, elvileg a hegyek, hát sajnos annyira nem, de odafent látnátok az Alpokat, csoda szép, csodálatosan szép. De sajnos nem láthatjuk. Helyileg egyébként Kempten mellett vagyunk, vagy felett egy picivel. Ez a város Segg, 2 G-vel, Segg. Igen, ez volt a városnak a neve. Ez egy németül Segg. Egy kicsit lazulok. Hát akkor jöttem fel a céghez, meg kellett azért kérdezzem, hogy biztos, hogy arra van, mert zsákutcát jelzett, és ilyen úton fogunk bemenni. És tudod, inkább kérdezek 10-szer, mint sem egyszer kelljen hívni a mentést, hogy tarozzátok már ki a kamiont, már beragadtunk. Próbálok nektek ilyen több ilyen, ha megyek ilyen helyekre, lehet, hogy maga a nap egyébként amúgy tök unalmas lenne videózás szempontjából,
Viszont az, hogy van benne egy ilyen, ezeket megpróbálom nektek a jövőben így betömöríteni, hogy lássátok, hogy vannak ilyenek. A navigációt nem értem egyébként, hogy elvisz egyenesen és utána be jobbra, mert igazából az utat sem értem, hogy minek tették ide. De nekünk így kell elmenni jobbra. Hát ugye, és itt aztán végig drónozhatnánk, de ezzel sok mindent nem érünk. Tehát, hogy azt mondta, hogy hát, hogy termére kellene idejönni, amennyit én kivettem belőle. Hát mondom, ember nézd, mondom, itt az üzenet, gyere ide, rakj egy telit, aztán gyere be a telepre, bum. Na hát erre itt tart. Itt voltam délelőtt 11-kor, már itt vagyok 5 órája. Erre ilyenkor fizetnek-e? Hát, hogyha egész napod elmegy, akkor elvileg ad egy állásdíjat, de szerintem mivel mára nekem ennyi lett volna a program, sajnos, így erre semmit. Így csak megy az idő, így szórakozok. Lényegében ez az út, ez már Zsákutca lesz. És még mielőtt átmennénk az autópálya felett, én ott kérdeztem meg egy traktorost, hogy jó irányba jövök-e. Azt se értettem, mit mondott, csak annyit, hogy oké. Egyszer megálltam elgondolkodni az életemben, hogy biztos, hogy jó irányba megyünk-e. És ott a templom környékén állt egy traktor. Ott haverkodtam. Azokat néztem, hogy mekkora kiéglik vannak, majd figyeld ott nem igazán, mindegyik mocskosó nagy. Hogy ebben több generáció lakna, vagy nem tudom, de ezek az ilyen villa jellegű, hatalmas, van benne, hogy 15 szoba. Most értettem mi a francnak, de biztos volt értelme, amikor megépítették. Gondolom azért, hogy több generáció itt együtt lakjon, szerintem az nem egészséges, de hát nem vagyunk egyformák. Na itt kérdeztem meg a traktoros, mert ott van velünk szembe a beajtani, ugye a Zsákutca. Erre mész Pádra. Egyenes legyen. Hogy mit fogok rakni, ne kérdezz, nem tudom. Fogalmam, és lehet teheneket. Itt ez a velünk szemben lévő a fa mögötti ház, azoknál rakodok, és ez egészen nagy ilyen tele van, ott alul már a tehenek vannak egyébként. Hát nem kell messzire menni a Kégliből, az egy kemény tehényszag lehet a házban, szerintem. Hát az az alsó ajtó, ott már a tehenek legelésznek. Na és itt kezdődik a mutatvány. Ezt itt megkérdeztem tőle vagy 6-szor, mert nem értettem, hogy mit mondom. Hátra? Hátra? Biztos? Tuti? Jó, oké, jövök. Hát az Eresz az úgy el lehet vinni, mint a kis angyal. Na és akkor itt kell, itt jobbra-hátra, itt csinálsz egy jobbra-hátrát, úgy tudsz megfordulni, úgyhogy baromi jó. Most azt nem tudom, hogy megcsinálni, mert az előbb ide parkoltam fel, az ott már Zsákutca, tehát kimész. Hát megmutatom nektek. Mi van ott? Ha gondoljátok. Így, vagy forduljunk meg, most az ember itt van.
és annyi a történet. Szerintem megfordulok, mert ugye itt ezek este 10-kor elkezdenek nekem itt rakodni. Este itt aztán kalimpálózhatok a tolatással. Nem is így. Az a baj, hogy sarokra tettek egy sziklást, azt nem gondolták át, amikor ezt kitalálták, hogy itt fognak ide a kamionok majd bejönni. Hát belkecúznék egyébként. Emögött egy hatalmas rét van, mint ott látjátok, és akkor ilyen rálátsz így az Alpokra, hatalmas. Király. Kivágyunk jobbra-hátra. Hogy látom a jobb oldalát, hát úgyhogy majd kihajolok azon az ablakon. Az biztos, hogy már célirányosan kifelé vagyunk. Sikerült megfordulni. Nézzünk benne most, hogy ez a sziklata. Ez a sziklata. Nem, mert nem úgy látod tőled a tükörből, mint ha kinéznél. Hát nem tudom, hol fogunk rakodni. Jól néznek ki ezek a kéglük. Becsapósak egyébként, mert az, hogy régiek. Bemész, és esetleg nem olyan, mint amilyenre számítasz. Hát nem tudom. Bevallom, bár az, hogy megfordultam, az egy dolog. Hát... No, akkor srácok, fú, mennyi légy bejött, azt a mindenit, azt szerintem benn van legalább 40. Mit is vártam, szóval ma. Fú, ráadásul kimondhatom, tehén szarszag van. Már átvettem még a bőröm is itt a tehén trágyát. Színpara. Na tehát most az a szituáció, hogy mein Freund, na ez lesz az indexkép ilyenkor, látod, az dobja magát az élet, de hogy tolok oda-vissza? Nem kell, mert ja, ez a boss, vagy hát mit tudom, micsoda. Fú, ember, de most hogy a francba fogok oda betolni? Hogy tolok oda be? Azt én, fú, na várjál. Hát egyes kanyarba be kell tolni, hát de hogy? Hát de hogy tudunk oda be? Várjál. Azt nem gondoltam át én sem. Jaj, lerakok. Ez ilyen vakon, ilyen érzésre. Jó, van, nézzük. Hát csak én látnék valamit, mert itt viszik a házat. Csezne, hogy valami halott elnak, ugyan az elején már leszakítom a lakhálítót, biztos, hogy mindenkit megverek. Tehát itt egy testkanyar van. A kizének a vége, az erkének a vége, hát de ez hogy? Nézzétek azt a házat, hogy Bratisztokotba, mert leviszem a háznak a sarkát, az biztos, hogy mindenkit megverek, hallod. Hol vagy? Az nem fér el. Kicsit vissza. Hú, ember. Ó, szippantottam egyet a jóból, hallod? Hú, na most a szememből is a tehénszar szak folyik. Azt a mindenit. Várjál. Jó van, mutogatnak.
Jó van, én elhiszem, hogy nektek ez egyszerű. De ez nem egy traktorember, hogy fogom meghúzom, aztán jól van az úgy. Hát, hogy nektek igen. Van ott. Egy kis bocik nézegetnek. Néztétek, milyen bácsik, hogy talán? Azt hiszem. Jó van, innen már okékodjunk. Innen fasza. Na jó, úgy megcsináltam én ezt nem este, de most akkor azt nem értem, hogy meg raknak, hogy itt a szörnyeteg. Azzal fogok ott mindjárt pakolni. Nem tudom, hogy kerebjével végül. Ja, so nah wie möglich so mit da. Oké. Oké. Megyünk oda. Nem annyira csak möglik. Oké. A rakodógépünk. Megfogják, az vasvillával felhányják. Hát ezt a billencseseknek kéne vinni, tudtam ma. Nem nekem. Nem? Tévedek? Hogy vigyék a hűtősök. Engem hagyjanak ki a játékból. De jó, tekerjem, de ember, de akkor már ki lesz az izé, nem tekerjünk. Nem tekerjünk. Jó, van, akkor azért nem tekerem alá, azért nem forgatom be, mert akkor kín lesz a kereke és kinézem a srácot, hogy megy már innen, hogy neki mennek a spoilernek, legyen mindig egyenesbe a traktor. Na, én megyek a jóból szippantok egyet, aztán majd jövök. Na, végeztem is a rakodással, úgyhogy mehetünk lefelé gyorsba. Megint vissza a mérlegre. Egy jó tanács, kamionban elfér. Legyen nálatok szúnyog és légyírtó. Na, hát az emberiség mutatója. Valami nem tetszik neki, kinyír mindenkit. Ezzel én is így voltam. Itt most nem zümmög már senki. Na, engem ne zavarjanak vezetés közben, úgyhogy befújtam nekik úgy, hogy én is bekábulok. No, hát nem rakta tele. Volt egy Crucifix-től kezdve minden. A Crucifix az egy ilyen... ember megy előttünk. Ez egy ilyen... szerintem inkább osztrákosabb káromkodás lenne. És... hát most mondjam azt, hogy ilyen, mint hogy mi csúnyán beszélünk magyarok. Hát a németnél van a Scheisse, meg van a Crucifix. De a Crucifix az már nagyon dühös. Tehát az az utolsó csepp a pohárban, amikor te elküldöd a másiknak az anyját az apjába, az unokatestvérén keresztülein keresztül. Na, vagy a másiknak a hátán megcsinálod az anyját. Igen, na, tehát ilyeneket ők nem mondanak. Tehát még talán ilyet, hogy te segjuk, ilyet szoktak. Hát ilyen finomak, tehát ezt tudjad. Hát nem tudom, hogy nekünk magyaroknak miért van ekkora mocskosszánk egyébként, de mindegy. Én nagyon leszoktam róla. Hát így, ha beszélgetünk, tehát persze az megy, de azon kívül figyelj, semmi. Én legalábbis szerintem nem vagyok egy ilyen nagyon mocskos szájú, úgy gondolom. Hát milyen társaságban az ember azt szokja, vagy na. Annyira nem ment az a német nyelv, a végére már csak belőttem, itt amikor beszélgettek egymás között. Igen, tehát az minél többet vagy közöttük, szerintem annál jobban az embernek megszokja a füle. Hát ez meg, hogy most nincs tele, hát ugye ez a tonna per kilométerre van gondolom bevállalva. Nekem jó, mert legalább félig meddig üresen van. Hát az utolsó háromnegyede. Hát azért, mert az üres paletták vannak az elejében. Persze, hát én szóltam a cégnek, hogy az nálam van, és emiatt nem tudod betenni már mást. Na, ahhoz képest, hogy azt mondja, hogy este 10-re fogunk végezni. Jó, hogy nem mentem egy, mert azon gondolkoztam, elmegyek itt sétálgatni, az szép lett volna. Úgyhogy, hát mondjátok el véleményeteket, akartuk-e ilyen rövidebb részt a jövőben is. Ez egy ilyen hirtelen belesen jó, mert ez amikor látom a helyzetet, hogy oké, ez egy videót megér, akkor én igyekszek nektek felvenni, közvetíteni. Hát ez most ilyen. Ez amikor nem mosok még kezet se. Tudod mi a fura egyébként? Mi sokszor nagyon finnyások vagyunk. Tudom, rám is szokták mondani, hogy nagyon túlzottan ilyen tisztaságmánia. Hát ilyenkor lejössz így az igazi parasztember közé, ugye? Akkor rájössz, hogy igen, mi nagyon finnyások vagyunk, vagy legalábbis én ahhoz képest nagyon. Hát én ezt láttam otthon, hogy minden legyen tiszta, minden legyen a helyén, minden el legyen mosogatva,
Én nem szeretem az ilyen rendetlenséget, csak ugye az embert, amikor tudod, én nem nyúlok a léchez például kesztyű nélkül. Ó, kesztyű. Szerintem ők nem ismerik a kesztyűt. Ami nem baj, érted? Csak az én pihepuha mancsomnak, ami nem fog csak kormányt, annak ez kikezdi el a kezét nagyon hamar minden, még a szalmaszál is. Jó, tudom, ez egy... Most az rossz vagy nem rossz, hát nem falusinak születtem. Ez van. Egyik se rosszabb a másiknál. Teheneket elbírtam volna játszadozni velük, ahhoz képest régen mennyire féltem tőlük, tudom, amikor felmentem a svájci hegycsúcsra, nem mertem elmenni a seggem mellett, azt hittem, hogy tökörú. Ahhoz képest most olyan izék bámulnak rá, mint ahogy Alex szokott. Magyarázok neki, aztán nem ért, hogy mi a... Na igen. Szóval, nem folytatom, bármennyire szeretnétek, hanem ha van kedve, tartson legközelebb is, és írjatok a véleményt, hogy tetszett, nem tetszett, és ennyi. Jövök legközelebb is. Sziasztok! Kellemes hétvégét, ha hétvégét nézed.